Segít majd a tolmácsolásban. Az elnök úr látogatásának célja az volt, hogy találkozzon a magyar miniszterelnökkel és az MLS elnökével azzal kapcsolatban, hogy 2020-ban talán a Puskás Akadémia lehet az egyik helyszíne majd az Európa-bajnokságnak. Hogyan sikerült ez a megbeszélés? Egész pontosan a Puskás stadion, az akadémiát, ezt nem tudom. Votre arrivée était d'un part pour rencontrer le Premier ministre, pour consulter la possibilité d'organiser l'Euro 2020 un des cités candidats. Oui, j'ai rencontré le président de la fédération hongroise de football pour parler un peu des programmes qui vont être faits pour le football en Hongrie. Il va y avoir un superbe programme qui va être fait par le gouvernement. Après, ils vont se candidater pour l'Euro 2020. Bon, après, il va y avoir un vote, donc bonne chance. Et donc, voilà, mais en tous les cas, il y aura un très beau stade à Budapest, finalement, et donc ça sera quelque chose de positif pour le football hongrois. Az elnök úr egy részt azért érkezett, hogy megkonzultálja azokat a programokat, amiket a Magyar Labdarúgó Szövetség és a magyar kormány közösen az UEFA-val indít majd az infrastruktúra fejlesztésére, illetve értelemszerűen a 2020-as pályázatról is szót ejtettek, amire Magyarország majd egy pályázó, vagy Budapest egy pályázó lesz, aztán erről szavazás lesz. Hát sok sikert kívánt nekünk, hogy akár ebből a létesítmény majd 2020-ban Európa-bajnoki csoportokat lehessen rendezni. Nagyon érdekesen hangzik ez a kezdeményezés, hogy első alkalommal nem egy ország ad otthont egy Európa-bajnokságnak, hanem 13 különböző ország egy-egy stadionja, és reményeink szerint majd Budapest és a Puskás stadion is egy helyszín lesz. Mennyire látja majd működőképesnek ezt a koncepciót? C'est un très intéressant début pour organiser un Euro dans plusieurs villes. Comment vous voyez, comment ça peut marcher, si ça peut fonctionner? Bien sûr que ça va fonctionner, nous avons fait les règlements pour ça. Biztos, hogy működni fog, hiszen ezért született meg a szabályozás. Il va y avoir 13 villes. 13 város lesz. Chaque ville va recevoir au moins 4 matchs. Minden város legalább 4 mérkőzést kaphat majd. Donc comme ça permettrait peut-être à l'Hongrie d'organiser l'Euro plutôt que de construire 8 stades. Ils auront besoin que d'un stade pour avoir l'Euro. Igen, tehát magyarán már arra is egy stadion is elég lesz arra, hogy valaki egy csoportkört megrendezhessen, hiszen a 4 mérkőzésnek elég egy stadion is, nem kell 8, így több mindenki előtt nyílik meg a lehetőség erre. On amène l'Euro chez les fans, et pas les fans à l'Euro. Szeretnék az eurót eljutatni a szurkolókhoz, és ne a szurkolókat az Európa-bajnoksághoz. Többször is próbálkozott már Magyarország a kandidálással. Nyilván elsősorban az infrastruktúra hiánya miatt hiúsult meg minden alkalommal az, hogy Európa-bajnokságot rendezhessünk. Így most ez az akadály elhárulhat, hiszen a kormány és a Magyar Labdarúgó Szövetség megállapodása alapján számos stadiont felújíthatnak a Puskáson kívül is. La Hongrie était plusieurs fois candidate pour l'Euro, mais grâce à la situation d'infrastructure, ça ne pouvait pas marcher. Maintenant qu'il y aura un nouveau programme pour renouveler les stades, pour construire des nouveaux stades, comme ça on aura plus de chances. Il faut un stade en 2020. Igen, csak egy stadion is elég lesz, tehát ha az elég jó lesz, akkor az. Mais il y aura 30 villes qui vont vouloir avoir l'Euro. Viszont 32 város szeretne majd Európa-bajnokságot rendezni. Il faut que le dossier présenté par la fédération soit bon. Tehát ezért egy nagyon jó pályázattal kell majd jelentkezni. Az Európai Szövetség törekvése még, hogy a rasszizmus ellen is fellépjen, és így a Magyar Labdarúgó Szövetség is nagyon fontosnak tartja ezt. Vous avez signalé l'importance de lutter contre le racisme. Pourquoi c'est important? Parce qu'en Hongrie, il y a eu quand même quelques cas très importants. Et il faut avoir une tolérance zéro contre les gens qui, en 2013, sont encore des gens racistes. Et il faut ne pas les laisser. Il faut se battre là-dessus. On ne peut pas tolérer tout ça. Sajnos Magyarországon korábban számos példa volt a rasszizmusra, az intoleranciára. Erre az elnök úr különösen felhívta a figyelmet, hogy erre zéró toleranciával küzdeni kell a továbbiakban is. Il faut savoir respecter les différences. Tudni kell elfogadni a különbségeket. Merci. Nagyon szépen köszönjük Stancsik Tamásnak és Michel Platininek. Jó második félidőt kívánunk.